A Ducati kéthengeres sportmotorjainak története hosszú időre és jelentős sikerekre nyúlik vissza, 2018-ban mégis elérkezettnek érezték az időt, hogy piacra dobják első sorozatgyártós négyhengeresüket, a Nigala V4-et. Az álommotor. Így jellemeztem 2018-ban, amikor először láthattam a pozsonyi motor kiállításon. Rögtön felkeltette az érdeklődésem, ősszel pedig üléspróbát is tarthattam Bolonyában, a Vörösök főhadiszállásán. A jó dolgokra viszont várni kell, az idén pedig alkalmam nyílt kipróbálni egy V4 S modellt a Szlovákia ringen. Mivel a ringen csak körözni volt időnk, ezért ellátogattunk a Ducati győri marka kereskedésébe, hogy jobban szemügyre vehessük a gépet. Külsőre viszonylag keveset változott az L2-es Panigalehoz képest, a formavilág hasonló, vonalai azonban élesebbek lettek. A motor ezáltal több agresszivitást sugall, ami passzol egy olyan motorhoz, ami a csúcs kategóriát szeretné uralni. A fényszórók szinte teljesen elvesznek a légbömlőkben, így még versenyorientáltabbnak hat, mintha már is pályai domokkal lenne felszerelve. Nagy különbség kéthengeres elődeihez képest az alumínium előső váz, ami talán még Rossi fejlesztéseihez is köthető, aki a GP motort próbálta kezelhetőbbé tenni. Hátul maradt az egyoldalú lengőkar, a minimalizált faridon pedig két vadítóan piros LED-csíkot kapott. Az S modellhez Öhlin felfüggesztés, kovácsolt Marchesini felnik és lítium-ion akkumulátor jár. A legnagyobb változás viszont az idomok alatt lapul, a Desmos Edici Stradale névre keresztelt V4-es előforrás. Habár utcai sorozatgyártású modellnél még nem használt ilyen konstrukciót a gyártó, a MotoGP-ben már rengeteg tapasztalatot gyűjtöttek ezen a téren. Az alap és S modellek 1103 köbcentiméteres lökettétfogattal készülnek, csupán az R modellt korlátozták 1000 alá, hogy megfeleljen a Superbike VB szabályainak. A GP motortól megörökölte a visszafelé forgó főtengelyt is, sőt az R változat a száraz kuplungot is. A teljesítmény 214 lóerő, a forgatónyomaték pedig 124 Nm, amikre csupán 174 kg száraz súly jut. Ezek a számok pedig nem csak papíron, de a valóságban is nagyon sokra készülnek. Sajnos csak egy rövid etapot teljesíthettem a ringen, de ez is elég volt ahhoz, hogy rájöjjek, ez egy igazi bestia. A célegyenesben 273 km/h-t értem el az én laza, rizikómentes féktávommal. Köridővel nem dicsekedhetek, mert az A kategóriában kellett mennem, ahol a körülöttem lévők kb. 30 másodperccel köröztek gyorsabban az én megszokott tempómnál, így próbáltam mindig szabadon hagyni az íveket és túlélni a tesztköröket. Teljesítmény leadása mesébe illő, és talán furcsán hangzik ennyi erő birtokában, de kiszámítható. Sportmódban a motor nagyon kezesen viselkedik, a Pirelli Diablo Supercord zábroncsok pedig tapadásvesztés nélkül viszik át ezt a bődületes teljesítményt az aszfaltra. Ami az erő mellett még lenyűgözött, az a gyors váltó volt. Számomra a BMW S1000 RR bizonyította, milyen jól lehet ezt csinálni, és a Panigale hasonló precizitással dolgozik. A felváltások gázelvétel nélkül mehetnek, de ezt már sokan tudják. Viszont itt a lefelé váltás is brilliánsan működik. A féktávon büntetlenül pakolhatod vissza a sebességeket kuplung nélkül, sőt még a kanyar közepén is visszadobhatsz egyet, az elektronika ad egy finom gázpöccsöt, a hátsó kerék viszont stabilan az íven marad. A motor másik nagy erőssége az elektronikai csomag, amiben annyi mindent belezsúfoltak, hogy felsorolni is fárasztó. Kanyar ABS, kipörgésgátló, gyorsváltó, egykerekezésgátló, rajtautomatika, motorfékszabályozó és a felfüggesztés is elektronikusan vezérel.
felfüggesztés és a fékek annyira remekül működtek a pályahasználat során, hogy igazából semmilyen negatívumot nem tudok felhozni ellenük. A Brembo monoblokk nyergek utódja, a Stilema kapott helyet a motoron, ami magabiztosan tartja kordában a V4-es sebességét, akár falba ütköző lassulást is produkálva. A motor dőlőszöge is meglepett, ami majdnem egy kamerámba került. A képen jól látható, hogy a kamerának nem szabadott volna találkozni az aszfalttal, mégis megtette. Többször is, amíg ki nem kapcsolt. A kijelzőre kevés figyelmet tudtam fordítani a pályanap során, de már az első ránézésre is látszik, hogy a motorhoz illő csúcsminőséget képviseli. Nagy felbontású 5 colos színes kijelző, ami minden adatot közölni képes, és általa hatékonyan finomhangolhatjuk az elektronikai beállításokat. A Ducati mindig is jelen volt az utcai sportmotorok csúcskategóriájában, kéthengereseinek viszont olykor jelentős lökettétfogat-előnyre volt szükségük, hogy versenybe szállhassanak. Most azonban nekik is 4 hengeresre kellett váltaniuk, hogy ne maradjanak le a lóerő versenyben. A Panigale V4 erősebb, mégis könnyebben kezelhető bármely eddigi polonyai Superbike-nál, így egy új fejezet nyílt a gyártó történetében. Hogy ez a fejezet mennyire lesz sikeres, azt csak a jövő fogja megválaszolni, ám az eladások várhatóan magasak lehetnek az elődökhöz képest, mivel ez a modell olyan vásárlók számára is csábító lehet, akik ezelőtt nem gondolkodtak Ducatiban. A motor másik nagy próbája a Superbike VB lesz, ahol debütálása évében az első 11 futamot fölényesen nyerte Alvaro Bautistával a nyergében, a bajnoki cím mégis elúszni látszik a folyamatos bukások miatt. Köszönjük a lehetőséget Petinek, a Ducati győrtulajdonosának. Nagyon szívesen. Sziasztok, Lázár Péter vagyok. Idén nyílt szalonumbai szervizünkbe, szeretettel várjuk a kedves érdeklődőket. Még visszatérünk. Várom szeretettel.